Kedves Jócikám, innen jelentkezek kinn a Bikilakból, máma szép idő van, és kimerészkedtem. Tegnap egész nap esett az eső, és nem bírtam kijönni. De mámra megjavult az idő, és kijöttem. Utána akarok nézni mindent, hogy nem hagytak a gyerekek, itt volt a Borika, meg a Gyuri, meg a Márton is később, és nem hagytak véletlenül valamit bekapcsol a villanyt, vagy gázt, vagy a házat, hogy talán nincs, nem zárták jó be. Itt van, hogy lásd, hogy néz ki a környezet itten a Vikendházzal együtt. Biztos szeretné itt lenni, de az idén úgy látszik nem fogsz eljönni, mert ott vannak a kis görög, szép unokáid, és el vagy velük, és eléget ki is költekeskedtél. Itt van a házad belülről is, a Gyuri főszerelt szép nagy villanyt is. A Bori rendbehozta a házat, minden tisztaság, fölporszívózva. Nagy tükörbe is egy kicsit. Most nem tudom mennyire látszik. Szilvafa termett, de ahogy látod, mind lenn van a földön. Ilyen az év. A ringló annak nem árt semmi se, azból van elég. Nézd mekkorák.